Sziasztok! Hát színes szagos videót terveztem, nem lesz, éppen haldoklik a gépen, próbálom megvarázsolni, viszont hírekkel jöttem. Néha leveszem a szemüvegemet, de ez ne zavarjon benneteket, a szemüvege jobban látom a telefonomat, de hát most ne beszéljek mellé, ugye? Nem azért jöttetek. Na, a lényeg, hogy lesz arcolvasás tanfolyam szeptemberben, szeptember 18 és 20-a között 3 intenzív nap, 9 és 18 óra között, és az is fontos, hogy tudjátok, hogy ez egy intenzív prémium tanfolyam, jelenléti és hibrid, mert hogy online lehetőséget is biztosítok, de mind a két esetben tulajdonképpen kifejezetten kis csoportnak. Nem fogok tudni dolgozni úgy, hogyha nagyon sokan vannak, és abban is biztos vagyok, hogy nem sokan jelentkeznek, mert az emberek alapvetően szeretik az olcsó, gyors, figyelmet nem igénylő tanfolyamokat. Ha te azok közé tartozol, akinek most nincs ideje, energiája, pénze egy intenzív, sok információt tartalmazó tanfolyamra, akkor nem neked szól. Ha viszont az vagy, aki már voltál nálam ingyenes bemutató előadáson, és tudod, hogy mire jó az arcolvasás, most neked ez egy nagyon izgalmas lehetőség lesz. Van koránkelő kedvezmény, azoknak, akik rá tudják szánni, azok sokkal kevesebbet fognak fizetni, ha ezt megteszik augusztus 24-éig. Úgyhogy nézzétek meg a honlapomat, nagyon egyszerű, szlavovjanka.com, ha esetleg valaki nem tudná. A programok alatt van fent a tanfolyam, úgyhogy hajrá, nézzétek meg, fogok még posztot készíteni. Érdeklődjetek, nézzétek meg, és ha te már azok közé tartozol, aki voltál itt és láttál itt vagy a Facebook oldalamon, vagy a YouTube oldalamon anyagokat, és tetszik, akkor kérlek, hogy most se sajnáld a lájkot, ha nem követtél be, akkor kövess be, és kérlek, kommentáld is, hogy amit hallasz, látsz, az neked tetszik-e, vagy miről hallnál szívesen. Ha pedig jössz a tanfolyamra, akkor nagyon nagy szeretettel várlak.